ide holnap megejtsük a műtétet, hozzáte magadnak kötszert, jódot, szikét, altatógázot. Jött is másnap érte, tehát hozott az mindent, csak hát altatógázot nem hozott. De nem baj, megoldottuk a problematikát. Szóltam Lalinak, a beteg gurgatónak. Mondom, gyere már, szépen beültettük itt. Hát, ahogy a segge bírta, így fél oldalasra. Csávót érted, beültettük a kerekesszékbe, fölvittük a 6-ra, kinyit a lift, eltoltuk egészen a lépcsőig, és ott alapos megfontoltság utánba meglöktük. Az első emeletre, mire leírt, ott a műtő, hát annyit nem tudott magáról, mint egy napos szíve.